Nagyon ügyesek vagytok. És körbenéztünk, és most mutassuk meg, hogy mi milyen nagyon ügyesek vagyunk. Jó? Jó hangosan vegyük elő a lábosunkat. Mutasd a lábosod. Beletesszük a fakanalat. Figyelj! Borsót főztem, jól megsóztam, meg is paprikáztam, ábele, bábele, Nagyon ügyes vagy! Most a másik kezed lesz a lábos. Ebbe is betesszük a fakanalat. Várom a Tanka Dani lábosát. Dani? Gréti, hol a lábosod? Gréti, hol a lábosod? Borsót főztem, jól megsóztam, meg is paprikáztam, ábele, bábele, Nagyon ügyes vagy. Készítsd elő a kezed, a sünike jön, jó? Jó hangosan. Süni, süni, sünike, sétálgatta az erdőbe, tüskéi közt falevél, melegít, ha jön a tél. Nagyon ügyes vagy. Jó hangosan, Lili, jó? Mókuska, figyelj! Mókuska, mókuska, felmászott a fára, leesett, leesett, kitörött a lába. Doktor bácsi, ne gyógyítsa meg, huncut a mókus, újra fára megy. Nagyon ügyes vagy. Figyelj, most jön a gomba-gomba. Figyelj. Gomba, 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 nincsen semmi gondja, ha az eső esik rája, nagyra nő a karimája, az eső csak neveti, gomba lapja teheti. Nagyon ügyesek vagytok. Szeretném hallani a cucunak is a hangját, meg a Grétinek is ügyesen, jó? Hóemberes dalunk jön, figyelj! Hóembernek se keze, se lába, hóembernek pici szeme szél, lustán pislant fadugó az orra, másodkannát visel a fején. Ügyesek vagytok. Ne beszéltsünk el, nincs semmi baj. Gréti, semmi baj nincs. Most jön a hangzik mondókán, tudod? Jó hangosan. Ha, havazik, he, heteki, hu, hulla, ho, hi, Gréti, menj oda. Ügyesen vagy. Figyelj! Álljunk fel, gyertek, álljunk fel! Felállunk, figyelj! Álljunk fel, gyere, Zsófi, állj föl! Állj fel, még egy kettőt érek előtt, jó? Állj fel, és a kettőt érek el, gyere vissza! Figyelj! Énekeljük, tudod. Készítsd a kezed a fehér havas utakhoz! Kezed készítsd! Fehér havas utakon lassan lépegett, bekopog az ablakon, vajon ki lehet? Mikulás, Mikulás, jöjj el hozzánk már! Minden kedves kisgyerek szívre pesve vár. Nagyon ügyesek vagytok. És most egy utolsó, egy nagyon hangos kis karácsonyos dal jön, jó? Figyelj! Hangosan! Kis karácsony, nagy karácsony, kisült el már a karácsony, aki sült már ide-véle, hadd egyennek melegébe, jaj, de szép a karácsonyfa, ragyog rajta a sok gyertya, itt egy szép könyv, ott egy labda, jaj, de szép a karácsonyfa. Gréti, ide jössz az ajándékodért? Várjál, ez az Adriáné. Adrián, fogj meg ezt, fogj meg. Nézd, Gréti. És állj oda a gyerekek mellé, és kiabálunk anyanak egy nagyon is csak. Csak akkor kiabálj
gratuláljunk anyáiknak egy nagyon hangos boldog karácsonyt, jó? Figyelj, de nagyon hangos legyen ez már. Boldog karácsony! Gyere, Dani! Lehetsz anyád, Nagyon ügyes, azt is még csináltam. Hangosabban kell Nagyon szépen köszönjük a figyelmeteket, hát ez egy kis sajátságos karácsonyi műsor volt, a fele van a lepeteket, de nagyon készültek meg is, kérlek, úgyhogy ugye másik szobában van egy kis finomság kipakolva. Nem kísérj már a tájékoztatót.